A 19. század első fele Magyarország történetének egyik legközismertebb és legizgalmasabb szakasza, amit reformkornak nevezünk. A korszak első programadó személyisége és elindítója gróf Széchenyi István volt, aki 1791-ben született, és az egyik leggazdagabb magyar főúri család legkisebb gyermeke volt. Fiatal éveit a Nyugat-Dunántúli Nagycenken és Bécsben töltötte, és a kor szokásainak megfelelően egy magántanító irányította a nevelését. A Széchenyi család hazafias érzelmei és a gyermeknevelés magyar szellemisége ellenére Széchenyi István gyerekkorában többet találkozott a német nyelvvel, mint a magyarral, ezért németül anyanyelvi szinten, magyarul csak gyengébben beszélt. Már felnőtt korában barátja Báró Veselényi Miklós hatására kezdett csak el magyarul levelezni, majd beszélni, hogy végül szorgalmasan gyakorolva magyar nyelvű szónokká és íróvá válhasson. Apja akaratát követve 17 éves korában lépett katonai pályára, ahol éppen 17 évig szolgált. Ifjú katonatisztként részt vett a napóleoni háborúkban, több olyan küldetés végrehajtása fűződik a nevéhez, amiben személyes bátorságával hívta fel magára a figyelmet. Ezekért számos katonai kitüntetést kapott, és a császári hadseregben kapitányi rangig léptették elő. A katonatiszti szolgálat lehetőséget teremtett számára Európa megismerésére, és szabadidejét is szívesen fordította önképzésre és utazásokra. Megfordult Angliában, Franciaországban és Itáliában, meglátogatta az európai kultúra bölcsőjének tartott Görögországot és az Égei-tenger szigetvilágát. Hazatérése után pedig Magyarország és Erdély nevezetesebb városait kereste fel. Utazásai alatt több életre szóló ismerettséget és barátságot kötött. Külföldi és hazai utazásainak élményei hívták fel a figyelmét a magyar közállapotok és a világ többi része közötti gazdasági és társadalmi különbségekre, vagyis arra a tényre, hogy Magyarország jelen állapotában elmaradott. Részben ennek a felismerésnek a hatására végül a katonai karrierjének a félbeszakítása mellett döntött, és a külföldön látottak életre hívásán kezdett el munkálkodni Magyarországon. Első ilyen irányú kezdeményezése az angol mintát követő lóverseny és a modern lótenyésztés meghonosítása volt, amit Ausztriában és Magyarországon ekkor még nem ismertek, annak ellenére, hogy a magyarok ősidők óta sokoldalúan használták a lovat, és az életmódjuk miatt mélyen gyökerező volt a lovak iránti szeretetük. Széchenyi István azzal kezdte közéleti pályafutását, hogy az 1825-ös országgyűlésen egyéves jövedelmének felajánlásával életre hívta a Magyar Tudományos Akadémiát. Itt óriási feltűnést keltett azzal is, hogy a felajánlását magyar nyelven tette, az addig megszokott latin beszéd helyett. Széchenyi elsősorban a gazdasági és társadalmi átalakulás kérdéseire koncentrált, lassú átmenettel számolt, és bízott a bécsi udvar meggyőzhetőségében és a magyar arisztokrácia reformhajlandóságában. Az utóbbi miatt alapította meg 1827-ben a Pesti Nemzeti Kaszinót, amelyben a főúri tagoknak lehetőségük nyílt a politikai, gazdasági és társadalmi kérdések megvitatására és a haladás eszméinek megismerésére. Katonatiszti pályafutása után Széchenyi tudatos gazdálkodással és takarékoskodással próbált megszabadulni öröklött és ifjúkorában szerzett adósságaitól, amelynek összege majdnem a négyszerese volt birtokai egész éves jövedelmének. A fejlettebb mezőgazdasági eszközök és technikák alkalmazásához befektethető pénzre, vagyis tőkére volt szüksége, és ezért kisebb kölcsönért egy bécsi bankhoz fordult. A bank viszont az igénylését megtagadta, mert az ősiség törvénye miatt a nemesi birtokot hitelfedezetként nem tudta elfogadni. Széchenyi ennek a személyes problémának az elemzésével jutott arra a következtetésre, hogy az ősi szabályok a haladás útjában állnak. 1830-ban magyar nyelven jelent meg a Hitel című műve, ami a magyar gazdasági és politikai élet megreformálásának szükségességét hirdeti. A fejlesztéshez szükséges hitelfelvétel felismeréséből fakadt a többi reform gondolata, és a szerző javasolta az ősiség törvényének az eltörlését, a földesúri és jobbágyi földek elkülönítését, a szabad iparűzést akadályozó céhek felszámolását és a belső vámok eltörlését. Széchenyi kívánatosnak tartotta a törvény előtti egyenlőség biztosítását, vagyis a jogkiterjesztést, mert úgy gondolta, hogy az igazságos, egyenlő jogokon és kötelezettségeken alapuló társadalom megvalósításának senki nem lehet majd a kárvallottja. A könyv újnak és forradalminak számító gondolatai megosztották az olvasóközönséget és a korabeli közéletet. Művével Széchenyi lelkes híveket toborzott, de bírálókat és ellenfeleket is szerzett. A Világ, vagyis Felvilágosítás címmel írt röpiratban válaszolt a bírálatokra, és ez alkalmat adott arra is,
hogy a hitel félreértett és félremagyarázott részeit pontosabban és bővebben kifejtse. 1833-ban pedig megjelent a Stádium, ami Széchenyi István reformprogramjának 12 pontba foglalt tömör összefoglalása. A hagyományos módon történő áruszállítást és a közlekedést a 19. század első felében két új eszköz forradalmasította, a gőzhajó és a gőzmozdony. Széchenyi István a hajózás fejlesztésében is nagy szerepet játszott, kezdeményezte az Al-Duna és a Tisza szabályozását, valamint a balatoni hajóforgalom megindítását. Felkarolta a Duna gőzhajózási társulat ügyét, támogatta a bécsi kormánynál és a nádornál is, sőt egész cikksorozatban ismertette a vállalatot és annak kereskedelmi fontosságát. A lapátkerekes gőzhajók menetrendszerűen 1831-ben kezdtek közlekedni Bécs és Buda között. A 300 kilométeres víziutat lefelé 14 óra, felfelé 48 óra alatt tették meg. A gróf egyik legismertebb eredménye a Buda és Pest között állandó összeköttetést biztosító híd építése volt. A Széchenyi Lánchíd a legrégebbi és legismertebb híd a Dunán, a magyar főváros egyik jelképe, egyben az első állandó híd a teljes magyar Duna szakaszon. A Széchenyi által kezdeményezett munkálatok 1839-ben kezdődtek, a kész hidat 1849-ben avatták fel. Széchenyi István személyes példamutatással támasztotta alá azt az elképzelését, ami szerint a magyarországi átalakulás vezetőjének a legkedvezőbb helyzetben lévő nagybirtokos arisztokráciának kell lennie. Ugyanakkor a polgári átalakulást csak lassan, akár évtizedek alatt tartotta keresztül vihetőnek. A kiművelt emberfők számának gyarapítását, vagyis a nevelést rendkívül fontosnak tartotta, hogy mindenki alkalmazkodni tudjon a megváltozott körülményekhez. A békés átmenethez pedig feltétlenül szükségesnek érezte a hatalom támogatását, ezért mindent elkövetett, hogy a tervei megvalósításához a bécsi kormányzat jóváhagyását is megszerezze. A reformkor másik kiemelkedő személyisége a Széchenyinél 11 évvel fiatalabb kisnemesi származású Kossuth Lajos volt. Ő apjához hasonlóan ügyvédként és uradalmi jogtanácsosként dolgozott, és egy távol levő főrend követeként került Pozsonyba az 1832-36-os országgyűlésre. Itt azzal hívta fel magára a figyelmet és tett szert országos hírnévre, hogy az országgyűlés ülésein elhangzottakról feljegyzéseket készített, amiket kezdetben kőnyomásos sajtóval, majd ennek elkobzása után kézírással sokszorosított. A bécsi kormány cenzúráját kijátszva ezeket a másolatokat országgyűlési tudósítások címmel magánlevelezésként küldte szét. Előfizetett rá az összes vármegye, sok város, kaszinók, egyletek és iskolák is. 1836-ban az országgyűlés feloszlása után Kossuth a bevált módszerrel folytatta a tevékenységét, és a megyegyűléseken elhangzó véleményekről írt tájékoztatást. A nádor megpróbálta megakadályozni ezeknek a terjesztését, és miután ez nem sikerült, 1837-ben letartóztatták Kossuthot, és hűtlenség miatt vádat emeltek ellene. Ennek ellenére lelkesedése töretlen maradt, a 3 éves börtönbüntetését tanulásra használta, politikai és közgazdaságtani munkákat olvasott, és megtanult angolul. Kiszabadulása után a birodalmi kancellár Metternich tudtával és hozzájárulásával a Pesti Hírlap szerkesztői állását ajánlották fel neki. A bécsi udvarban úgy gondolták, hogy hivatalos állásban egy alacsony példányszámú lapnál a cenzúra által ellenőrzött Kossuth kevésbé lesz veszélyes, mint a nézeteit magánlevél formájában terjesztő ellenzéki politikus. Ez nagy tévedésnek bizonyult, mert 1841 és 1844 között a lap a liberális mozgalom hivatalos újságjává lett, és a kezdeti 60-ról 5000 fölé emelkedett az előfizetői száma. A Pesti Hírlap sikere elsősorban a Kossuth Lajos által írt vezércikkeknek köszönhető, amelyeknek lendületes és lelkesítő stílusa széles rétegekre hatott. A vezércikkek a magyar jelen bírálatát a jövő felvázolásával kötötték össze, és egységes programmá ötvözték az addig felmerült reformgondolatokat. Kossuth programja a vezető szerepet a feudális rendszerből megélni már képtelen köznemességnek szánta, akik a haladás érdekében lemondva a kiváltságaikról elindítják majd a polgári átalakulást. A társadalmi változásokban az érdekegyesítés elvét képviselte, de a jobbágyság helyzetének megoldását mielőbb egy általánosan érvényes, kötelező örökváltság bevezetésében látta. Elképzelése szerint az urbéri viszonyok állami kártalanítással történő megszüntetése után meg kell valósítani a polgári jogegyenlőséget és a közteherviselést, és népképviseleti alapokra kell helyezni az országos és megyei törvényhozást. Kossuth liberális nézetei szerint a kötött feudális birtokviszonyokat át kell alakítani szabad polgári tulajdonná, az elavult szabályokat pedig el kell törölni.
A belső reformok követelése mellett fontos kérdés volt számára a nemzeti önrendelkezés elérése a Habsburg Birodalmon belül. Ehhez létre kell jönnie Erdély és Magyarország uniójának, és az újraegyesült országban a népképviseleti országgyűlésnek felelős kormányt kell alakítani. Az önállóság növelésének kérdése először Magyarország gazdasági alárendeltségével kapcsolatban merült fel benne. Kossuth egy német közgazdász munkája nyomán felismerte, hogy ipar nélkül a nemzet félkarú óriás, ezért az alapvetően mezőgazdasági jellegű Magyarországon az önálló nemzeti ipart kell fejleszteni. A szabadkereskedelem liberális elve viszont hátrányos, mert a Mária Terézia idején felállított kettős vámhatár eltörlése, vagyis a közös birodalmi vámterület létrejött esetén a fejlettebb cseh és osztrák ipar versenye megfojtaná a magyar kezdeményezéseket. Az 1843-44-es országgyűlésen azonban nem sikerült elérni a magyar ipart védő önálló magyar vámterület bevezetését, ezért 1844 őszén megalakult az Országos Védegylet, amelynek a reformellenzék számos politikusa tagja, Kossuth Lajos pedig az egyik vezetője lett. A védegylet tagjai becsületszóra megfogadták, hogy 6 évig csak magyarországi árut vásárolnak, csak magyar mesterembereknél dolgoztatnak, és olyan iparcikkből nem vesznek külföldit, amelyből magyart is lehet kapni. A Pesti Hírlap pár hónapja jelent csak meg, amikor a magyarországi reformmozgalom elindítójától, gróf Széchenyi Istvántól éles támadás érte Kossuth Lajost. 1841-ben jelent meg a Kelet népe című könyvméretű röpirat, amelyben Széchenyi bár egyetértett Kossuth elveivel és elismerte szándékának őszintességét, de elutasítja és bírálja az érzelmekre ható politizálását. A Kossuth által használt francia modor veszélyes forradalmi gondolatokat ébreszthet, ezért elidegeníti a reformoktól az arisztokratákat, és kiválthatja a bécsi udvar határozottabb ellenállását. Széchenyi félelme abból fakadt, hogy ismerte a Habsburg monarchia nemzetközi pozícióját, amit túl erősnek ítélt, így konfliktus esetén a magyar reformmozgalom semmilyen külső segítségre nem számíthat, és ezért szükségszerűen el fog bukni. Kossuthot szíven ütötte a személyeskedő hangvétel, és éles vitába került az általa a legnagyobb magyarnak nevezett Széchenyivel. Felelet címmel megjelent művében öntudatosan válaszolt az őtértámadásokra. Kossuth úgy vélte, hogy a bécsi udvarral nem lehetséges a megegyezés, mert az csak az erőteljes fellépés hatására hajlandó engedni. A reformtábor követeléseinek pedig nem a jelentős mértékben elnémetesedett udvarhű főnemesség, hanem a köznemesség tud csak kellő nyomatékot adni. A reformok végrehajtását Széchenyi lassan, fokozatosan szerette volna véghez vinni, Kossuth vele szemben gyorsabb változásokat akart, és úgy vélte, a politikai és gazdasági reformokat egyszerre kell végrehajtani. Ettől kezdve a reformkor két legnagyobb hatású személyiségének viszonya egyre feszültebbé, majd kifejezetten ellenségessé vált. A kettejük nézetkülönbsége a reformellenzék gondolkodásmódját is befolyásolta. Széchenyi a politikában elszigetelődött, és ezért inkább a gyakorlati kérdések megoldása felé fordult. A közismert és népszerű Kossuth pedig a reformtábor egyértelmű vezetőjévé vált. A kettejük közötti ellentét alapja a nézetkülönbség, ami abból fakad, hogy amíg Széchenyi István nyugat-dunántúli, arisztokrata, udvarhű katolikus környezetből származott, addig Kossuth Lajos kelet-magyarországi, kisnemesi, protestáns vármegyei környezetben nevelkedett. Ugyanazokat a célokat fogalmazták meg, de a helyzetükből fakadóan a politikai stratégiát és a megvalósítás módszereit másként választották meg. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!